an example can be given. For example, imagine a person sitting in a room comfortably in his chair. Képzeljük el egy kis gondolatkísérlet, hogy egy ember ül egy szobában, kényelmesen ül a székében. And they put on a CD in the CD player, a music CD. És mondjuk valaki föltesz egy lejátszóra egy CD-t, egy zene CD-t. And that music CD player plays their favorite song. És ez a zene CD az ő kedvenc nótáját játsza. Hearing that song, tears flow from their eyes. És ezt a dalt hallva könnyezik. And imagine there is a group of alien scientists observing the scene from space. Képzeljétek el azt is, hogy az űrből ilyen UFO-k nézik ezt a jelenetet. When they see the tears in the eyes, they trace it back. So they decide that the tears must have been caused by the sound. The emotion of crying must have been caused by the sound. És akkor arra a következtetésre jutnak, hogy ez a könnyezés, ez az érzelem, ez a valamilyen hangnak a következménye. They trace the sound back to the CD player. A hangot visszavezetik a CD lejátszóra. And they trace it back to the track, the digital track, and code it onto the CD. És azt pedig a CD-n található zene sávra visszavezetik. So they deduce, they jump to the conclusion that this digital information encoded on the CD is the cause of the emotion of tears. És akkor arra a következtetésre jutnak, hogy a CD-nek ezen a sávján tárolt adat, az tulajdonképpen, tehát ugye ezt a konklúziót vonják le, hogy ez okozza a könnyezési folyamatot. So the question is that digital track the ultimate cause of the emotions in the person? Most akkor az itt a kérdés, hogy vajon valóban ez a digitális információ a CD lemezen, ez okozza a könnyezést? And is that digital track the ultimate source of the music? És vajon ez a digitális információ, ez a zenének a végső forrása? We know the answer. Tudjuk a választ. Very obvious, no. Nyilvánvalóan nem. Because the music was recorded onto the CD by a musician. Ezt a zenét egy zenész vette föl a CD-re. So the CD is only a media. A CD az csak egy hordozó. It is not the digital track is not the original source of the music. Az a digitális információ a CD-n nem a zenének az eredeti forrása. And the tears that are flowing from the eyes of the listener, they are also not originally caused by the CD track. És azok a könnyek, amiket hullat a hallgató, azok sem a CD sávon található adatokból erednek. We know that the tears and the emotions is caused by the context when the listener first heard the music. Maybe he has a relationship with the musician. Tehát tudjuk azt, hogy ezek az érzelmek és ezek a könnyek azzal függenek össze, hogy ez a zene valamilyen eredeti helyzetre utal, esetleg a zenészt is ismeri, tehát valamilyen érzelmi kapcsolat van. Maybe he first met his wife in a context where this music was being played. Lehet, hogy a feleségével akkor találkozott először, amikor ez a szám ment a presszóban. Vagy... So this tears we cannot conclude or deduce. It would be a fallacious deduction that tears are caused by digital information. Tehát hibás lenne az a következtetés, ha azt mondnánk le, hogy ezeket a könnyeket a CD-n található ez a sáv okozza. So if a scientist jumps to the conclusion that the DNA is the ultimate source and cause of life, that is making the same mistake as the aliens. Tehát, hogyha egy tudós azt a következtetést vonja le, hogy az életet ez a DNS molekulából található információ okozza, akkor ugyanilyen hibás következtetést vonna le, mint ezek az UFO-k. Because the DNA, if we consider this analogy, this music analogy, the DNA is the digital information on the CD.
Tehát ebben a példában a DNS-nek a CD-n található digitális információ felel meg. The music is the life. A zene az élet. And the emotions of the tears are like the emotions that we experience in our life. És ezek a könnyek és az érzelmek, amiket ugye a zene váltott ki, ez megfelel azoknak az érzelmeknek, amiket mi az életünkben tapasztalunk. Now there is one more component in this analogy that we need to discuss to complete the analogy. Ahhoz, hogy ezt a hasonlatot teljesen megbeszéljük, még egy elemet meg kell beszélnünk. Anybody know what is that component that we did not discuss? Valaki megmondaná, hogy melyik lehet az az elem, amiről nem beszéltünk? Anybody like to volunteer, suggest? Feel free and open. Tessék, csak nyugodtan bárki szóljon hozzá, mi az, amit itt még ebben a példában nem beszéltünk meg. We discussed the tears, the emotions, we discussed life, the music. Megbeszéltük ugye a könnyeket és az érzelmeket, a life, az Life. élet és a zene összefüggését. We discussed DNA as the CD track. Megbeszéltük azt, hogy a DNS azt megfelel a CD-n levő digitális adatcsíknak. But can DNA operate on its own? Can the CD play by itself? A CD önmagát le tudja játszani? A DNS az önmagában ki tudja fejteni a hatását? No. Nem. So what is that functionality that converts the DNA into usable proteins? Tehát akkor mi az az elem, amelyik a DNS-ből használható fehérjéket tud létrehozni? That functionality in the cell is termed gene expression mechanism. Ezt a mechanizmust a sejtben úgy hívják, hogy a gén kifejtési mechanizmus. Gén kifejeződési mechanizmus. We have a short video on that, is it? Van egy kis videónk, amit ezzel kapcsolatban meg tudunk nézni. Okay. So while that is being set up, we can understand that just as the CD cannot be played without the CD player, Tehát amíg ezt beállítják, hogy megbeszélhetjük, hogy ahogyan a CD-t nem lehet a CD lejátszó nélkül használni, the CD cannot be played independently of itself. It cannot play by itself. It needs a CD player. a CD nem tudja magát lejátszani, kell hozzá egy CD lejátszó. So the DNA is useless without the decoding machinery. Tehát ugyanígy a DNS teljesen használhatatlan, hogyha nincsen meg hozzá a dekódoló mechanizmus. So which came first? És most akkor melyik lett előbb? According to the scientists who believe that life comes from matter, which came first? Tehát, hogyha vesszük azoknak a tudósoknak az álláspontjáról nézzük, akik azt gondolják, hogy az élet az anyagból keletkezhet, akkor felmerül óhatatlanul a kérdés, hogy na, akkor melyik volt előbb? Life cannot occur, life cannot happen, biological life in the cell without both. Both must be present together. Without? So life cannot happen without both being present together. Igen. Tehát az élet nem jöhet létre annélkül, hogy mindkettő meg ne legyen, ne álljon rendelkezésre. If a cell just has DNA, it's useless. Hogyha a sejtben csak DNS van, ez nem működik. And if a cell just has the decoding gene expression machinery, without the DNA, it's also useless. Vagy ha a sejtben csak a dekódoló berendezés van meg, de nincsen DNS, az is használhatatlan. So we need both the code and the decoder. We need both the CD and the CD player. Tehát kell a kód is, meg a dekóder is. Kell a CD is, kell a CD lejátszó is.